Magyarország a jövőben vagy olyan ország lesz, ahova bejönnek a migránsok, bevándorló ország leszünk, megváltozik minden, vagy olyan ország lesz, amelyik elutasítja az illegális migrációt, elutasítja a kötelező betelepítést, és ez az ország megvédi a saját nemzetét és megvédi saját kultúráját. Selmeci Gabriella országgyűlési képviselő az országos program elemeit ismertette Pakson az Erzsébet nagy szállodában rendezett lakossági fórumon. Az összejövetelt Süli János, a Fidesz-KDNP országgyűlési képviselő jelöltje kezdeményezte, a rendezvényt nagy érdeklődés kísérte. A politikus a kampányrendezvényen a paksi atomerőmű építéséről és az ehhez szervesen kapcsolódó térségfejlesztésről beszélt a megjelenteknek. 80 évre meghatározó Pakson is a döntés, hogyha építjük az erőmet. Ebbe most a pillanatnyi, percnyi sérelmeket azt gondolom, hogy tárgyalagosan le kell ülni, végig kell beszélni barátokkal, családdal, aztán eldönteni, hogy kire érdemes szavazni. Hangsúlyozta, hogy minden ellenzéki párt fel akarja függeszteni az építést, ami azt jelenti, nem hisznek abban, hogy nyerhetnek. Az ugyanis, aki felelősen gondolkodik és dönt, tudja, hogy Magyarország számára nincs más alternatíva. Pakson a felelősség még nagyobb. Családunk, gyermekeink, unokáink jövője a tét, mondta. Szeretném, hogyha a választók eljönnének 8-án, én a 3. vagyok a listán, rövid is a nevem, tehát könnyű megtalálni, és akkor az X-et mind az én nevem mellé, mind a Fidesz-KDNP lista mellé oda tennék. Én azt gondolom, hogy hosszú távon ez az egy lehetőség áll most, mint Paks, mint Magyarország előtt, és akkor hajrá Paks, hajrá Magyarország. A lakossági fórumok sora a következő napokban folytatódik. Süli János kampányzáró rendezvénye március 29-én Tamásiban lesz.